Nagy bőjt kezdete hanvazó szerda. Így ez alkalomból egy hamu van előttünk Barkával, és rögtön ki is derül, hogy hogy készült ez a hamu. Igen, tulajdonképpen maga a ham használata az több ezer évre nyúlik vissza, az Ószövetségben is hallunk róla, hogy amikor valaki bűnbánatot tart, megszagatja ruháját, és hamut szór a fejbe, vagy hamuma is ül. Tehát tulajdonképpen a hamunak a használata, ez nagyon ősi jele a bűnbánatnak. Tulajdonképpen Jézus maga is egyébként mond két idézetben is kiderül, amit használunk egyébként magában a szertartásban. Jézus azt mondja, hogy emlékezz az ember, hogy por vagy és porrá leszel, de tartsatok bűnbánatot és higgyetek az evangéliumnak. Tulajdonképpen ez a két mondat lehet az, amit használhatunk erre a szentelménnyel kapcsolatban. Tulajdonképpen az egésznek a története a keresztény világba oda nyúlik vissza, hogy Jézus bevonul virágvasárnap Jeruzsálembe. Ez egy örömteli bevonulás, ágakat tépnek le az emberek, pálmaágakat lengetnek, ruháikat elterítik, királyt akarják kiáltani, tehát tulajdonképpen a tömeg lelkesedik Jézusért, és egy ilyen ünnepi bevonulás történik. Nálunk, mivel az első pálmákat nem nagyon tudunk tépdesni, pálmaleveleket, hiszen nálunk ugye nincsen, ezért a legelső ág, ami kirügyezik, ez az ilyen barka, tulajdonképpen ezt az ágat szoktuk a templomba behozni, és akkor tulajdonképpen ezzel van egy körmenet a templomon belül, tehát ez ünnepi körmenet, ahogy a Jézus bevonult Jeruzsálembe, újjunk és örül a tömeg. Igen ám, de eltelik egy pár nap, és tulajdonképpen ez már nagypéntekre vonatkozik, ugyanaz a tömeg, amelyik azt kiáltotta, hogy király legyen, király akart kiáltani Jézus, ugyanaz a tömeg kiáltja azt, hogy keresztre vele, feszíts meg őt. Tehát az emberben ekkora fordulat képes végbe menni, és tulajdonképpen ezért a bűnbánat jele a barkának a hamuja. Tehát az a barka, amit az előző esztendőben megáldottunk, és a ünnepélyes bevonuláskor használtunk, azt szárítjuk meg, ez most ilyen szárított állapotban van, és ennek a barkának az elégetésével jön létre a barkával a hamu. És nem is olyan egyszerű elégetni, hogyan is készül ez? Hát igen, mert ugyanis, hogyha ezt most simán csak így meggyújtanánk ezt a száraz barkát, akkor gyakorlatilag szinte füsté válna az egész, illetve, mert annyira száraz, illetve korom lenne belőle. Tehát ezt csak úgy lehet elégetni, hogy ilyen gyönyörű, szép színe legyen a hamunak, hogy ennek parazsolni kell. Tehát általában ezt ugye szabad téren szokták ezt végezni, és gyakorlatilag csak izzani lehet a parás szerűen izzani lehet csak ennek az ágnak. Ez sokkal nagyobb mennyiségről van természetesen szó. És ahogy izzik, úgy szép lassan úgy kell, hogy elhamvadjon. Úgyhogy ez nem is olyan egyszerű művészet, hogy ilyen szép hamut nyerjünk belőle, mert simán, ha meggyújtjuk nagy lánggal, gyakorlatilag semmivé válik, csak korom lesz belőle. Tehát és utána pedig ezzel a hamuval, és itt a következő évnek a hamvazó szerdája, amikor is a bűnbánat jeleként a hintjük magunkra, illetve hát a homlokunkat kenjük meg vele. Nagyon sok helyen egyébként, tehát más keresztény körökben, amit való szó szerint a fejük tetejére tesznek ebből a hamuból, a szertartásnak ilyen formáját használják. Nálunk egy kereszt jelet rajzolunk a hívők homlokára ezzel a hamuval, amelyek ott is marad egy ideig, de nem kell az azonnal lesöpörni, hiszen a bűnbánatunknak a jele, hiszen mi is, amikor Jézus ugye úgymond ünnepeljük, amikor jó megy a sorunk, akkor minden rendben van, amikor bajban vagyunk, akkor pedig jön a káromlás, jön a zúgolódás, stb. Tehát tulajdonképpen mi is ebből a barkából előbb-utóbb azt mondjuk, hogy keresztre vele. Tehát ennek a, és ezért tartunk bűnbánatot, hogy ez ne így legyen, hanem hogy változás létrejön az emberben, a húsvét elhozza számunkra is ezt a bizonyos életet, illetve szemléletváltást. Maga egyébként az állaga a hamunak valóban, hogy pillanatok alatt itt látszik így is, hogy omlik össze. Tehát annyira finom, porszerű anyaggá válik, és én azt szoktam, hogy ez művészet, hogy ilyen hamut nyerjünk ebből a barkából. Én már próbáltam, egyszer nekem nem sikerült. De hát vannak idősebb asszonyok, akik ezt nagyon ügyesen tudják előállítani, és így jön létre tulajdonképpen a hamvazó szerdai hamu, amit aztán természetesen a következő vasárnap is még használunk, aki szerdán nem tudott ott lenni, következő vasárnap akkor még használjuk, utána aztán már egy évig nem nyúlunk hozzá.